Nem tudom, én úgy hallom, hogy jön. Szopjál le! Tippelj! Szopjál le! Erre vagy arra! Szopjál le! Mind! Nem kell takarodni, ugye nyugodtan! Ez egy Intercity volt, rohagyjon szét! Gyors volt, mint a sebes! Képzeljétek el! Gyors volt, mint a sebes! Azt a kurva, vikingünk bazd meg! Gratulálok, bátya! Na, mit kezdtél mondani? Ilyenkor ezt a koncerten voltam múlt hónapban. Szebi. Itt tudom én már hol valahol Pécs környékén, lehet, hogy Pécset. És így... összejöttem valami csajjal, a viking is ott volt. Lehet, hogy te is, már nem emlékszem. Arra én is. Ott voltam. Aha. Várj, arra emlékszem, hogy Pécs felé kb. Tehát ugye fél úton Pécsig, arra emlékszem. Azt mondja, hogy az a lényeg, hogy összejöttem egy csajjal. Lehet, hogy nem is az ilyenkor ez a koncerten volt, ki tudja. Lehet, hogy Picsán, ami utána volt, ki tudja. Ja, mindegy. Aztán az volt, hogy így leszopott a csaj. Képzeld el, hogy így fagazott, répa tiszta sebes lett. De nem baj. Mert a farkon meg gombás volt. Biztosan herpeszes lett neki a szája. Mi van, bassz meg? Édes a bossz. Elhűltél, mint az állat. Dehogy is. Na, csak iszom. Így áll nyugodtan. Ott voltam én is. Ott voltál. Amúgy azzal se olyan, te egész egyszerűen utános már voltál. Nem akartam szólni, nem akartam lerombolni az erőmedet. Mi a kurva anyád? Azt hiszem, herpes kaptál a faszomtól. Verős geci! Sajnálom. Szóljál máskor! Üdvözlöm a gombácskáimat! Szóki! Nem vettem észre, aztán nagyjából. Már így annyira élvezted, hogy... Keci, legközelebb levágnak az első hídról, nem érdekel! Még egy ilyen! Szaptassanak meg, add ide, mert öblíte nem kellene. Öblíssel. Há, most is gombások lesz! Veszed, kibakott szállod bele, ne mossad a jómbarba, jó mondjuk már később szólok. Ebben nem él meg a gomba. Na jó van. Azt tudja, olyan, mint valami kibaszott kőolaj származik, de nem baj. Kiszabadítom a dzsungelharcos, bazd meg. Gyere, Rambó! Az még Rambó, mekkora egy paraszt ez? A Rambó, ha dzsungelharcos, bazd meg, akkor azt mondja, hogy takarod gyárodét. De Lenes! Szemítő. Amelyik megnyugat, azt megfartom. Ne arra, hogy a herpicét. Nem arra, hogy csak dög vagy, bazd meg, legalább szóljál már. Jó van, hát most olyan poén volt. Na várjál csak. Várom. Szerzek neked egy éceset, mit szólsz? Éces Marika. Éces Marikát meg szerzem neked, mit szólsz? Éces Marika. Éces, 200 év, ójjjj, mit kívánok. Olyan lenne, mint valami zombis filmben, lehet, hogy én is olyan nevet hoznék, mint ő. Legkizet. Racs, egyik töpörödött. 70-nek kinéző, 50 éves öregasszonynak. Lehet, hogy 30. Lehet, ki tudja. Az éc elviszi már azt is. Az 20 éve is ugyanolyan volt. Bátya, dobsz a cigiből? Hagyjál már. Nem kell egy egész szál, csak egy sluk. Nekem egy egész kell. Közben. Szebét vagyok most vele, szebét. Hagyjál már. A herpeszre. Ja, dögölném. A herpeszre. Ígyunk a herpeszre. Az amúgy egy nagyon jó zenekar is volt a 80-as években, ilyen pumpacska. De akár egy német úriember is lehet. Apropó, tegyél már be valami mint szemét. Mint herpesz. Igazadban. Jó, bocsi. Tegyél be valami jó zúzósat. Jó zúzósat? Jó zúzósat, valami. Jó van, lesz kemény. Oszián van. Na. Legyen már oszián. Adja már tüzet is. De ó, bazd meg. Te is csak a pofájadat hoztad el cigizni. Dead Kennedys jó lesz? Oszián nincs. Nincs. Jó lesz. Ne. Élvezzük a Dead Kennedys varázsát. Hol egy úton? Itt beszéltél arról az őkről egyébként a tőtésen? Mi? Az ődről mit beszéltél? Na, van nálad. Van, csak először rúgjunk be. Jobb az úgy. Van tüzet, bátya? Adjál majd a gyereknek tüzet, hát. Tegyed, ő neked van még igazi gyújtód. Már abból is kilopkodtuk a szart. Találtam valami kukába, hogy jön. Nem nyolgatod meg? Pfff, menjél a faszom! Neked már mindegy. Rögyes gecik. Mondjuk ilyen erővel van. Jó, majd fogok én majd még rögni rajtatok. Mondjuk ilyen erővel van, nekünk is hagy mindegy. Így van! Tudod, már túl a borcsot. Nem volt ez olyan jó. Ha nem. Ha
elmászta valamit. Hol is tovább neki? Most jönne a valóra. Garantírok neked. Vicces lenne. Lopja a kapaki követ. Ilyen kis üzőkület. Fejek, hogy testkezzen szálltadnának le, bazd meg. Hogy is volt az a magiköt? Tényleg, hogy mondom magiköt, te még emlékszel? Hú, várjál! Azt hiszem valami punk haverom volt. Igen, a Lajos haver volt. Lajos volt? Lajos volt, az akkor még izé. Múltkor láttam, képzeljétek el, már nincs talaja neki. Levágta azt a nagy bazdnek, majdnem méteres talaja volt neki. Kurva jól nézett ki a gyerek. Nem adta volna nekünk bazdnek. Ja, hallod, a gyerekről azt kell tudni, hogy az még nagyobb punk volt, mint én. Aztán izé. Ilyen, ekkora ilyen baszom tüskék, ilyen fél méteres tüskék között ezt a fejéből. Ezt izé, itt jöttek a cigányok. Vitték talicskával a követ, az majd nekik szól, lopják a bagi követ! Neki állt ordítottuk. Gondolj, hogy elkezdett egy pofázni, mi mentettük meg, bazd meg. Nem így volt, az volt a kurva. Oda mentünk, képzeld el, hogy mit lopod a bagi követ, és képzeld el, hogy a cigóknak volt egy kis kutyája. Na, hogy aranyosak voltak egyébként ők is, egy fiatal házaspár, meg egy kislány, egyáltalán nem néztek ki durvának. Csak így be voltunk baszva és hülyék voltunk. És így úgy hívták a kiskutyájukat, hogy Gypsy. Ez volt a hiba, mert úgy mentünk oda, hogy Gypsy, mi van Gypsy? Bezek, úgy mentünk volna, hogy papírre Júda! És így azt mondják, hogy így felállt a csávó, hogy így mit ugattok, mert így én csak visszam a bagikövet, meg minden, mert akváriumot csináltok. Erre én bazd meg, ja, akváriumnak lesz, akkor segítek. És mondottak közben, mi is pakoltak a taliskába a bagikövet. Krekoltuk. Ha már a cigányoknál tartunk, akkor már ez az eset jut eszembe, bazd meg, fú, nem is tudom, hogy hívták azt a srácot, nagy antifa volt. Attól függetlenül le lehetett vele értelmesen beszélgetni ilyen kis folyatékos gyerek. Aztán ez betámadta a skinheadet és oda ment hozzá, hogy tikkelj, liter zsidó volt, tikkelj, ez még amikor megvolt a fáca. Akkor volt, jó rég volt. Jó rég volt az. Oda ment hozzá, hogy tikkelj, liter zsidó volt, skinheadek, elhajtották a gecibe. Aztán a piacon ittam, nem sokkal ezután, utána 2 héttel, 3 héttel ittam ott a piacon. Oda jön a púpos panggyerek, elbeszélgetek vele, érted, elkezd magyarázni, mert nekem én akkor kurvára kiakadtam valamit, azt mondtam, rám kötöttek a cigányok, hogy nem is tudom, hogy mi volt, de valami cigányokkal kapcsolatos, és az a helyzet, hogy ez meg oda jött, ezt izé, hogy ha most láttam 3 cigány, meg ide tartanak, nem tudom, keresnek valami pankot. Na mondom, bazdmeg, hát akkor az csak én lehetek. Szopi. Ez meg oda megy hozzájuk, hogy izé, hogy kér tőlük cigit. Ezek meg elkezdték ott ütni. Na mondom, bazd meg. Hát szegény gyerek, jó rá fog kúrni még az antifaságára, de... Mekkora egy szar. Aha, hát figyelj, most ez a helyzet, mit tehettem volna? Punk segít a másik punknak, bár ez mondjuk már manapság ebben a városban nem jellemző. Na, kibaszott városban. Érted így. Oda megyek, cigányoknak annyi. Szíghájl! Geci. Gyerek így, pupját behúzva elkezdett szaladni. Ekkora! Nekem az volt a szerencsém, hogy éppen be tudtam szaladni valami kapuhajba, oda már nem tudtok utána jönni a büdös Göring gecit. Hú, mekkora mázlim volt akkor is. Na. Tegyél már be zenétre! Jó van, bárki, adjatok tüzet! Adjál tüzet! Tegyél be valami jó kis black-eset. Black metal? Hallod, tegyél már be Black Sabbathot, geci. Az nem Black Metal, hülye. Az nem Black Metal? Hát ez Black. Mi? Azért Black, mert Black Sabbath? Azért Black Metal? Ez mekkora fasság. Nekünk az meg felülmúlod magadat. Na mi akkor? Mi? Mert azt te, hogy ez ne. Az Doom. Black Sabbath az Doom. Doom. De leginkább Heavy volt az elején. Ja. Az igen, a része, hogy nagyon volt Heavy. Elején is. Egy picit. Aztán úgy átmentek Doomba, de nem tudom pontosan. Na. Kéri valaki? Na, hogy ne? Hát a black metal az, ami így a 80-as években így kifejlődött, ugye a durva metal zenészből. Ja. Elkezdtek így a sötét... Hallod, jobban figyelnék, ha adnám még egy cigit abból a találkot. Nem kell, hogy figyelj, mert csak kuss vagy. Remélem lesz valami a szádba. A gombán kívül. Degelj meg! Így szép van. Degelj meg! Na, hol van az a black metal? Tegyed már! Na! Tedd már!